Volt nekem egy haverom, az egy fogorvos. Csak délig dolgozott, mint fogorvos. És ugye ezzel a haverról béreltünk egy kisebb helyiséget. Meg $2000 vettünk egy régi UAZ-t. Az UAZ ez jó kocsi, nagyon jó kocsi a hegyekbe. Megy mindenhova, ahova fölnézel, oda megy. Ahhoz, hogy beindul az UAZ, kell, hogy legyen egy jó benzin, ez az első. Meg ugye hűtőrendszerben csak víz legyen. Jó töltött aksi, és akkor tikpokra csak indul be, kész. Hát van olyan, hogy nem indul, persze, nem is egyszer, nem is kétszer, de tudsz mi a probléma. Melletted van egy motor, nem is kell kiszállni a kocsiból, és hát csak csinálsz. Ha ez nem a probléma, akkor az a probléma, és mész úgy körbe, és valahova odaérsz. Szerintem ez az életnek a tanfolyam valahogy úgy nehézség. Csak nem kell félni, oda kell lépni. Először nem sikerült, másodszikra sikerült. Ha elindul, az már megy, mint az állatozó az. Kárpátalja az egy nem tudom, 7. csoda világon. Úgy mondjuk a Ukrajnában. Ugye van víz, hideg van, mi kell még? Akkor nincs betegség, ha hideg van. Már megöli minden betegséget a hideg. És víz, ha van, akkor minden élet ott van. Akkor ott van a gomba. Akkor ott van a növény, mindenféle, akkor ott van az állat. Már van mit inni. És az embernek meg van hús, van gomba, meg a víz, ami lényeg. Szomjas vagyok, aztán minden 100-200 méterre van egy patak, mi folyik. Adóholyolsz és iszol. Mert tényleg ez nagyon tiszta víz, meg finom, el lehet érezni azt a finomságot. Puha. Kárpátalján a fönti részen ős erdők vannak még. Ugye ott van a Tisza forrás, ott van a hóvár, ott van a 6 több mint 2000 méteres csúcshegy. Hát abból élünk. Körösmezőn meg itt keverednek a román, hucul, meg magyar nép. Attól, hogy zsidókat egyszer kihajítottak a Hitler, utána meg a Sztálin a magyaroknak, és csak maradtak huculok. Meg egy pár magyar család. Úgy mindent használunk, amennyire lehet, szerelünk, mert ugye nehéz életről is ez van, meg ugye abban a Szovjetunió időkben még vagyunk, hogy deficit van mindenre, és mindent tartjuk. És nem vagyunk úgy, mint külföldiek, mondjuk német vagy Magyarország, áramot kidobunk, nem, még kihozunk belőle, legalább azt a kábelt kivágunk, és még jó lesz valamire. ...2016-ban észrevettem, hogy tényleg itt baj van.
Akkor tűnt fel nekem először, mikor elmentem a fiammal oda fürdetni, ahova én nőttem föl, és rám támadott egy zacskó, hogy csak úgy úszott, egy nylon zacskó. Az út megy a Tisza parton mindig, és nézek ott is menj, nézek ott is. A lakosság csak úgy kidobja a teli zsákokat, és a nylon ugye megmaradt a fa ágakon. Össze-vissza színekkel, mondjuk kék, sárga, piros, ruhadarabok is fönnmaradnak. Mint egy karácsonyi fa néz ki. Nylonnal tele. Hát használom a telefont és fixelek, hogy mikor, mennyi szemét van, hol van szemét, miért van ott szemét, kidobja ki szemetet. Valahogy úgy elkezdtem kutatni. Кому на пан? Правительству. Ага. Hallok mindig a folyót. Hogy kinyitom az ablakot, lehet hallani, hogy folyik. Érezni lehet. Nem megyek messze a folyótól. Hozom vizet föl, minden reggel. Ez a reggeli edzés. Behordok vizet föl, sporolunk, mosogodunk kevés vízbe, mert ugye nem csak fölvinni, hanem meg le kell vinni a szennyes vizet. De meddig nem lesz pénz egy víztító, legyen tiszta víz, addig nem is fogok vezetni be, hanem úgy én is behordok, mint régi módon. Már védek a folyót. Kettő gyerekem van, az első feleségemtől, ott 12 éves fiú, és a mostani feleségemtől meg egy lány, 3 éves. Kisfiú nem láttam, hogy nőtt föl. Hát nem voltam vele, mikor nőtt föl, hanem mi is elváltunk a feleségemtől, 1 éves volt a fiú. Ha nem jött össze, aztán elváltunk inkább. A kislány az még picike, az most kezd lenni, mint az ember. Mint úgy gondolkozni, mondani valami, nagyon érdekes.
az is mindig szeret szolgálni velünk, az sétálunk. Az a lényeg, hogy ha ketten vagyunk, akkor ketten legyünk is. Hát ne legyen más ember, ne zavarjon. És ha oda kimenjünk, azt el leszünk. Nyugodtság van. Nem kávézóba vagy fagyazóba, hanem mutatni neki ezt a tájat, hogy ő is szeressen ezt, hogy érezzen ezt a levegőt, meg mindent. Nálunk mindenhol otthon, mindenkinek van egy kút, ásol 1 métert, és már van víz. Ha nem kút, akkor ugye mindenki patak mellett van. Bevezettem mindenki már a fürdőszobába, és ugye annyi víz van, hogy nem mérnek, nem fizetnek a vízért. Hát bármennyi vizet használhatsz. Mondjuk mosol egy edényt, csapot kinyithatod, az folyik egyfolytában a víz. Te meg beszélsz a telefonról. És ez is kimegy lejjebb, a folyóba kiengednek. Már nincs semmi rendszer, ami megtisztítja. Az már össze van keveredve a mosogató szerekkel. Miért az ember kidobja a lakosság a folyó partjára, már ugye nincs egy hivatalos lerakó. Nálunk helyében, hogy nincs hova is tenni azt a szemetet. Már mindenhol van víz. Kell teljesen leszigetelni azt a részt, ahol lerakó lenne. És az nagyon drága. Ez több milliárd szerintem lenne. Nem sok időt adtam arra, hogy futasok, mert az a jó, mikor az ember tervét csinálja minél hamarabb. Nem lassan, hanem minél hamarabb, mert akkor, ha lassan, akkor valami más már jön fejbe. Nekem csak ez volt benne a fejemben, hogy most meg kell csinálni ezt. Hát ez volt a legnehezebb, hogy megcsinálni ezt, mert ez ugye újdonság nálunk. Sok ember hülyének is nézte, hogy szeméttel foglalkoznak, azt mondják, hát mi van, nincs mit csinálni, vagy mi van? Mondom, nem ezt akarok, hát hülye vagy te. És néztem, hogy a legjobb a szelektálás. Tiszta folyó, tiszta víz. Már ugye tiszta folyó nélkül nem lesz tiszta vízünk. Ezzel döntöttem úgy, hogy ez legyen olyan, mint cégneve, mint egy mondat. És úgy motiválok az embereket, meg magamat, hogy folyó, meg víz. És elkezdtünk úgy ismerősökhez elmenni, és tőlük mondani, hogy majd mi el fogunk vinni a kartont, a nylont. Aznak szabad vinni csak olyan 700 kilót, 1 tónát. Mi meg más felet, 2 tónát tereltünk bele, hogy vigyen. És ugye csináltunk egy olyan nagyobb plotot neki, hogy többet tudjunk vinni. Minden nap délután mentünk ketten, szedtünk, vittünk a telephelyre már. Megtaláltunk a szemétbe egy BMW-t, mondja, legyen BMW-nk. Legalább úgy motiváltunk magunkat, hogy BMW-nk van, nem UAZ. Én meg addig válogattam, együtt préseltünk. Hát ahol dolgozunk, az egy valamikor vágóhíd volt. És úgy mentem oda, hogy ott se ablakok se voltak, se ajtó, fűtés, semmi.
Úgy elkezdtem ott valamilyen ablakokat tenni, ajtókat, kályhákat építeni, hogy legyen legalább egy helyiségben, ahol föl lehet melegedni, legalább legyen fűtés. Nagyon hittesek nálunk az emberek. Minden héten van ugye vasárnap, ünnep, amit nem dolgozunk, szigorúan nem dolgoznak. És ez szerintem jó, már még van hit valamibe. Van a szentutások, régi ritusok, pászka szentelés, karácsonykor mennek kántálni egymáshoz, locsolások, vízszentelés, ez van. Kimegy a pap az emberekkel folyóra, ott vágnak jégbe egy keresztet. A pap azt megszenteli ezt a keresztet, és az emberek ezután 3-szor merülnek le a vízbe, teljesen. És még egy ember nem volt ettől beteg, nem hogy tud élni, lázon nem volt egy embernek, hogy köhögés. Olyan ereje van pontokban. Még mindig úgy érzem, hogy a fogorvos haveromnak igaza volt, hogy abba kell hagyni. Hogy csőbe megyek. Hogy mély pont van, hogy abba kell hagynunk. Pláne ez a tél. Nagyon nehéz a tél. Mert ugye télen a legnagyobb turista van, hogy sok szemét van, de télen hideg van, fagyos minden. Karácsony után, új év után már este nézek, kész nincs holnapra már pénz. 100-200 hryvnia van, ezt azt mondjam, hogy 5-10 euró van és kész. Már nincs a pénz, és hogy kell kijönni abból, ami van. Az az érzés, hogy nincs, hogy kész, nincs. Ugye senki nem segít, ukrán állam nem segített, nem tudtam hova fordulni, kihez fordulni. Most már olyan szinten voltam, hogy kell fejlődni és kész, nem tudok. Sehogy. Ugye évente 2-szer, 3-szor, 4-szer, 5-szer fölemelkedik a víz, ugye 1 méterre, 2 méterre, és viszi ezeket az acskokat, tépi össze őket, mint darálja. A petpolaszok meg fölmennek és viszi.
Tisztelettel köszöntöm Önöket Kiskörén, a Közép-Tiszavidéki Vízügyigazgatóság szakaszmérnökségén. Plafonkorszaknak fognak majd minket beazonosítani ilyen ásatásokkal, mit tudom én, hány száz év múlva, mert ugye mi az oka ennek az egésznek, tehát hogy a Tisza folyó vízgyűjtőjének hullámterén illegális hulladéklerakás. Amennyiben nem kerül megszüntetésre a duzzasztás, mint most is, akkor a hulladék itt marad a felvízi oldalon összetorlódva. Tehát csónakok, stégek, olajos hordók, amik a stég alatt voltak, mert az is úszik, meg a hűtődoboz is úszik, gumi, üveg, ott van a flakon, a habszivacs, a papucsa, mindenféle gumi, műanyag, egyebek. Télen, ugye a téli vízszínnél, amikor a víz széle beljebb húzódik 5 méterrel, 10 méterrel, tehát az ott maradó flakonokat szárazon össze lehet szedni. Mindig volt remény az, hogy magyaroktól lesz segítség. Ez mindig volt bennem, hogy magyarok azok, akik fognak segíteni nekem ebbe. A folyómentők ez azok, akik télen, nyáron, hidegbe, esőben, napsütésbe, este, bármikor nem számít, megtesz mindent a tisztaságért. Van Magyarországon egy olyan szervezés, mint Petkupa, és tisztítanak a Tiszát. A Facebookon láttam, hogy jönnek munkára. És írtam nekik Messengeren, hogy én itt Franz Béla vagyok, találkozok el és el, szeretnék találkozni. És írtak, hogy persze, szívesen találkozunk, gyere munkára. Aha, jasne. 2020. február 1. Elmentem Ungara, hogy találkozom a petkubásokkal. Nehéz volt az út, már ugye 250 kilométert buszozni kellett, meg ugye busz csak reggel ment oda, hogy korán reggel csak tudtam ott lenni. 8-kor odaértem, és ott kellett valamit még csinálnom 6 órát. Mikor találkoztam a Gerivel, hát olyan érzésem is volt, hogy könnyű ember, mert ő is becsült bennem az, hogy van, aki foglalkozik el. Azt mondtam, hogy bajba vagyok, már úgy éreztem, hogy kész, nem bírok tovább. Segítség nélkül nem bírok tovább, kész, úgy éreztem. És ez volt, mint az utolsó remény. Megmondta, hogy majd akkor hónap oda menjünk hozzád. Akkor ahol megnéztünk azt a személytelepet, Tisza partján van, és tényleg nagyon rengeteg szemét van ott, és minden van ott, veszélyes anyagok, minden, és az egy olyan személytelep, ami tényleg veszélyt hoz a Tiszának. Elmentünk Körösmezőre, megmutattam, hogy mit csinálok, miért bajba vagyok, és mi a lehetőség, hogy ha segítenek, mit tudok még. Hát ez volt a legfontos találkozásom az életemben, úgy lehet mondani. Hát akkor, amikor kellett. Ez volt a legolyan találkozás, amit sose felejtem el, és ami tényleg sokat számítanak nekem. Mikor lealvott a hó, minden vízes még, fű kezd zöld lenni, friss lenni, finom, hát kezdődik az élet.
föl kell vinni a hegyekbe a bárányokat, mert ugye ott van hol legelni. A mira ez mikor fölvisznek a bárányokat, legelőket. Oda behagyják, ott legelni, és úgy mennek minden hónapban följebb. A hegy a tetején a legfinomabb a fő, és a legtisztább. Ettem a túrót, melegben, még kazanból, kézzel kivettem magamnak, és ettem. Az a füst illata, az a finom, amikor látod, mit eszel. A huncunok szeretnek tejet, brinzát, túrót, meg házi húsz, az az igazi. Nem műanyagból menni a boltba, és venni műanyagból húst. Ott a hegyekbe összefogunk. Másképp nézel a világra, mint lent. Mikor ott van a kocsi, ott van a villany, ott van minden. На рахів, доріжочка, на рахів, та ніхто так не цілує. Ez a nemzeti ének. 20 nemzeti. A víz, ez egy élőlény. A forrás az egy élő dolog. Érezzem úgy, hogy ez egy olyan különleges hely, amelyik táplál több millió embert. És úgy döntöttem, hogy megköszönök, mikor ott vagyok, mindig megköszönök ennek a forrásnak. És úgy köszönöm meg, hogy térdre állok mellette, és csak akkor iszok belőle. Én azt érzek, ezt nem lehet elmagyarázni, milyen erős az a hely. Azt vett észre Geri, hogy én vagyok a folyómentő azért, mert nem engedek, hogy a szemét kerüljön bele a folyóba, amik majd nekik ki kell szedni, majd több száz kilométerrel lejjebb. És azért szerintem úgy gondoltak, hogy segíteni kell nekem. Hát úgy távol nem tudtam, hogy ki dolgozik. Ezen most is nem akartam kérdezni, hogy most mi van, meg hogy van. Csak tovább dolgoztam is, és csak hittem, hogy valami lesz. És hát csak megjelent a film, hogy Szennyünk Bélának össze a folyó mentőkocsiról pénzt. Csak úgy lástam, mikor ugye kijött a film, kijött az adományszámla, hogy hova tudnak az emberek küldni pénzt, és mondom, ez jó. Amennyit az ember érezte, hogy tud adományozni, amennyit bírtak, amennyit akartak. Ez a lényeg volt ebben.
nagyon megmotivált, hogy emberek hisznek bennem. Akkor megéreztem, hogy na most tényleg nincs visszaút. Most azért, hogy az emberek hisznek bennem, most meg kell csinálnom mindent, hogy legyen tiszta. A tiszai PET kupa szervezői és önkéntesei közösségi adománygyűjtő programot indítottak Franc Bélának. Folyómentő teherautót Bélának címmel. Akkor most itt van velünk Tamás Zsolt, a PET kupa versenyigazgatója. Bitás Zsuzsanna, a PET kupa környezetvédelmi. Mindig telefon, ugye mindig váltam a telefon, és mindig néztem, és már utolsó napot már nem is kapcsoltam ki, csak néztem a telefont. De nem volt, hogy egy óránként néztem, csak mindig néztem, mondom, hogy mennyi már lesz. 1,5 millió forintra kezdtük el a gyűjtést. 4 nap alatt összegyűlt ez a 1,5 millió forint. Tegnapi napon elértük a 3 milliós határt. Most már 3 fölött vagyunk. És mondom csak egy 3 nap múlva a feleségemnek, hogy milliómos lettem. Az összegyűlt 3 millió forint. Egy pár napon. Mentem elvinni Uazoló a számítet, és nála pont volt ez az ember, akinek volt ez az Iveco. Nézem, automatikus, le van vámozva, ukrán rendszámot, tahográfos, jó Iveco. Néztem, hogy nem is nagyon öreg, 2003-as, ez még nem öreg kocsi. Mondtam, és néztem, ez pont lenne jó nekem. Mondom, nem, add el. Azt mondod, de el akar adni, mert neki már kicsi. Nézek, jó, magas, jó budája van neki, és egyből bele is szerettem. Emberek annyit adtak, amennyit ki tud. Lehet, hogy valaki nem vette kenyeret, de adott, csak mondom. Vagy venni magának valami jót. De nem, inkább nekem adta ezt a pénzt. És ugye még maradott is abból. És mondtam, hát akkor vegyünk még egy kis folyómentő kocsit. Vettünk egy dobozos Citroen Berlingot, és abból is tudok egy csomót szállítani. Ugye körülbelül bemegy bele 10-15 zsák. És ugye családként is tudok használni, családot is elvenni, meg ügyeket is intézni ebben a kocsival. Vagy hogy ebből a pénzből nem egy folyómentő kocsi lett, hanem 2. Első volt a templom, a szentelés. Hogy a Jóisten segítsen el. Egyből hozzon engemet meg a kocsit. Már nem tudsz, hogy ha pláne még használatot veszed, nem tudsz, mi volt előtte. És megszenteltünk mind a 2 kocsit is, hogy tiszta legyen. Nem kell csak gondolni kállapotóra, hogy csak ott van sok szemét. Mi kihozunk a szemétből mindent. Hogy egymásnak segítünk, hogy olyan legyen, mint újra felhasználott. Nem csak úgy, hát ez most már 20 éves kocsi, most már ezt kidobjunk.
Nem, kinyomunk belőle mindent, amit lehet. Nagyon jó, hogy van egy olyan folyómentő kocsim. UAZ után, mint beültem, ezen mint egy űrhajóba beültem. Ugye UAZ-ból nem volt ablaktekkerő, ki cigizni nem lehetett, meg ilyenek, ez meg kinyitott cigiz, zárnál minden. Вода мілка і липка, опустили вудки на твої грудки, твої ніжні поплавці у чиїсь міцній руці. Van nekem egy titkom, csak ilyen egyedül vezetek. Senkinek nem adom ezt a kocsit vezetni. Azért, mert tényleg az emberek jó szívvel adtak erre a kocsira pénzt, és nem akarok, hogy valaki rosszul bánja ebből a kocsival. Teszi a dolgokat, működik, a titka az, hogy szeretni kell. Hétfőn megyek, összeszedem az emberektől. Ami újra lehet felhasználni, mindent viszem. Üveg, papír, nylon, vas, PET palack. Összeszedem, odahozom a telephelyre, ott kipakolunk. Utána elmegyek másnap is, összeszedek, de már nem pakolok ki, már nincs hova. De 2 nap alatt az emberek ezt a 40 köbmétert összeválogatnak, összepréselnek. Szerdán reggel fölkelek, és már összepréselve, összeválogatva viszek az átdolgozó gyárakból, Ivano-Frankivskból 100 km tőlünk. Viszek az anyagot már eladóra, már keresek pénzt. A nagy autót elvezetni egy nagy felelősség. Nem csak maga életi von veszélybe, hanem még 60 emberi. Az adrenalin, amit kapsz, hogy felelős vagy még valakitől, az nekem bejön nagyon. Úgy csinálok, hogy nem csak üveget viszek, hanem felezek. Inkább elmegyek 2 helyre, és viszek mondjuk fele kocsit, ez PET palack összepréselve, és fele kocsi az üveg, hogy ne terheljek túl, nem mindig csak 5 tonnákat vigyek, hanem felezek. Szeretem ezt a kocsit. Ott 2 óra meddig kipakolok, hogy tudok egy nap alatt fölpakolni, elvinni, kipakolni, hazajönni, meg még valamit is csinálni. Van még idő rá, hogy ez nekem nagyon jó, tökéletes. Egy fúvor, az körülbelül 500 euró. Egy fúvor. Nekem maradt 500 euró, hogy tudjuk kifizetni az embereket. Föltölteni ezt a céget. Az embereket, az adót, a bért, meg ilyeneket. Tisza forrásnál, ami nagyon egy szent hely nekem, és ugye észrevettem, hogy sok szemét van ott. Kiástak ott mellette, Tisza forrás mellett egy gödröt, és csak oda beledobáltak a zsákokat. És ha tele volt a gödör, akkor beöntöttek földre. És mondom, figyeljetek gyerekek, ez nem jó. Így nem lehet.
És úgy döntöttem, hogy kell oda tenni egy pár jó kukat. És elmentem a fő erdészhethez, és mondtam neki, hogy figyelj, tegyünk oda egy pár kukat. És csináltam 4 kukat, olyanokat, hogy 2 zsák fér bele, nyitott ajtóval, ki lehet nyitni az ajtót, és ha ugye tele van zsák, akkor lehet cserélni, és ez működik. Ebbe az évbe 3-szor hoztak 8 zsákot. És azért ez egy nekem fontos pillanat, hogy onnent kell kezdeni, ugye, hogy ne legyen szemét. Sok minden történt, ugye híresebb lettem, egy csomó tévések jöttek, és jöttek egy vezetői kijevi tévé csatornák. Egy hónapban egy biztos. Több ember tud rólam, több ember arra figyel, hogy tényleg van baj, hogy tényleg kell valamit csinálni, és ez nagy felelősség. Nagyon kell odafigyelni, hogy mit mondsz a tévé csatornának. Nem csak Ukrajna látja ezt, hanem több ország. 80% з цього можеш переробляти. Тут і небезпечно. Ebből a szempontból jó, hogy nem én lettem a híres, hanem ez amit csinálok inkább. Úgy kifáraszt, ha jönnek a tévések, hogy kell mennem pihenni egy kicsit. Ha esik az első, nincs olyan, hogy 1 órát esik, vagy fél órát esik. Ha esik, akkor egész nap esik. Ugye a hegyek megfognak a felhőket. És akkor egész nap, 1 hétig esett. Nincs úgy, hogy 1 órát esik, aztán kisöd a nap. Olyan nagyon ritka. Gyerek, most már felment a víz. Mindjárt el fog vinni a apósomnak a traktort. Volt most az idén egy nagy árvíz, 3 óra alatt annyi eső esett, úgy fölemelkedett a víz, hogy elvitte az embereket, egy pár embert elvitte, a házakat. És ez egy nagyon kicsi potokból, és szerintem ez is azért volt, de az ember akart hatalmat venni ezen a folyón, és kezdett építeni hídokat, egy csomó hídokat, szűkebbre tenni. Mondom, az ember mindig azt akar uralni azt a folyót, oda folyón, ahova nekik jó. És mikor fölemelik ugye a víz, mikor több ereje van, mint embernek, akkor ő diktálja, hogy merre fog menni. Mondom, egy nagyon hatalom van a víznek. Gyors, az a baj, hogy nagyon gyors ott a víz. És keresi magának az utat. Nem ott menekülés tőle. Autókat, kocsikat, mindent vitte. Az fákat kidől, nagyon, útot elviszi. Mutatom, mekkora volt a víz. Ugye eddig volt a traktorik ment. Nagyon nagy vizek mentek itt. Lehet látni egy csomó szemétet, amit ott hagyott a fákon. Tessék megnézni, mi van itt. Ez, gyerekek, ez szörnyű. Mondta nekem egy bácsi, hogy a ló nem iszik abból a folyóból a vizet, abból a mellékfolyóból. És én még úgy érdekesen kérdeztem, hogy miért. Azt mondja, hogy már a ló nagyon érzékeny a tiszta vízhez, hogy az ember nem érzi meg azt a betegséget, vagy azt a vírusokat, ami van benne a vízbe. A ló meg igen. Most, ha valaki kidobja a szemetes zsákot, akkor semmi nem történt. Nagyon kicsi a büntetés, 300 hryvnia, az 10 euró. Ott semmi. Már ugye senki őt isza, csak van neki egy neve.
Ha van neki neve, akkor legyen ő már valaki. Ez a fontos, hogy legyen mint egy élőlény, tényleg valaki. Ha lenne neki valami joga állami szinten, vagy több állami szinten, mint Tisza, ugye 5 országon folyik át, legyen valami 5 ország védelem neki. Ha folyónak lenne joga, akkor azt lehetne érni, hogy tudnál büntetni az embereket, akik kidobja a szemetet oda. Olyan legyen a büntetés, több legyen, 100-szor legyen több a büntetés, mint az, amit be kell fizetni, hogy elmegyek és elveszek tőled ezt a szemetet. Már vannak olyan emberek, akik zsiványok, és nem fognak akarni fizetni a saját szemetet, inkább kidobnak. Hát olyan csak büntetni kell, hogy ne legyen zsivány. De nem szabad ezt csinálni. Van remény, adni az embernek lehetőséget. Most vagy dobsz ki a folyóba, vagy fizetsz, én elviszem tőled. Hát ez nagyon jó, hogy van egy olyan folyómentő kocsim. Ugye 22 köbméteresnek jobb odája, hogy sok anyagot tudok venni, és 5 tonnás. Több ugye, mint 80-90 nem megy. Tachográf is, minden. Már több mint egy éve megyek vele, és naponta olyan 2 fúvart, 40 köbmétert. Hetente olyan 500 kilométert biztos megyek vele, havonta 2000 kilométert ez biztos megyek vele. 10 000 emberet szolgálok ebből a kocsiból. Nekem Ivano-Frankivskból, hova gyakran viszek az árut, az oda-vissza 4 óra. És kellene még több olyan kocsi, akkor még többet tudni kiszolgálni vele. Több, mint 30 000 ember még van csak Rohúji megyébe, ahova még nem jut folyómentő kocsi. Már kicsibb lett a telepen, és van már egy hely nagyobb cégre, és ott szeretnék csinálni egy modern, mint szemét válogatott, de úgy, hogy gépek is legyenek, az embereknek is legyen, ahol megmosakodni, megkajálni jó melegbe. Úgy megcsinálni, mint egy civilizált országban van. Példaképet mutatni a többi faluknak, a többi városoknak. És azért szeretnék ott csinálni ezt először Körösmezőn, mert ugye annent kezdődik a Tisza. Mindig tanulok, és ez jó, hogy van kihez jönni, ki megtanítja. Nem csak a pénz számít, hanem olyan ember, aki tényleg megmutatja, oda-viszi, látja, mi kell neked. Láttam egy megoldást. Kommunális hulladékból kiszednek, amit még lehet, és ez 80%. És láttam, hogy ez meg lehet csinálni, nem egy állam.
Ha Magyarországról gondolok, de ez Budapest, Duna, Tisza, meg a Balaton. Amikor voltam 10 éves, ugye mikor apuka jött Körösmezőről, elvinni engemet ide, minden nyáron, nyári szünetre ide hozott engemet. És nem tudtam beszélni magyarul. De egy hónap alatt simán visszatért minden. Először megláttam a Dunát, ez 20 évvel ezelőtt. Apuka engemet hozott, és elmentünk vele a Duna partra, Pesten, és ő mondta, hogy nem szabad belenyúlni, mert nagyon koszos a víz. És tényleg, most ha visszaemlékszek, olyan sötét volt a víz, olyan fekete. És most, mikor pont ma volt jó idő, hogy tényleg zöld, tiszta víz lett. Azért hoztam ide a filmet, mert ugye nem sok időt töltöm vele, és most tudok sok időt tölteni vele. És nézed meg ő is, hogy milyen az a nagy hatalomvíz, hogy ő is érezzen azt, amit én éreztem 20 évvel ezelőtt. És hogy ő is lásson, hogy tényleg csinálok mindent teszek azért, hogy legyen a folyó tiszta, hogy büszke legyen rám. Hát ha dolgozni, akkor biztos a tiszta is lesz szép. Meg lehet csinálni. Nem 20 év múlva, hanem 5 év múlva. És akkor már tényleg gyönyörű egy szép folyó lesz.